Nagyon picit utána olvastam, ilyen enciklopédiánál kíváncsi voltam, aztán csak pár százezret adtak el belőle annak idején. Nyilván nem a legnépszerűbb játéktípus, ugye, mert nem lehet benne lövöldözni, meg ilyenek, de hát szerintem kell néha ez is, hogy egy kis ilyen fogaskerékkel hajtott ilyen csoda automatonok. Na jó. Itt voltunk ebbe a következő állomásra, most eljutottunk ebbe az akadémiába, azt sem tudom, hogy nevezik ezt az akadémiát. Nem is akadémiát, hanem egyetemet. Itt azt hiszem ez be volt zárva, ha jól emlékszem, csak most hol, de nézzük még egyszer. Ez egy ilyen madártani, meg mindenféle, meg régészeti hely. Még körbenézek, hogy még vannak-e dolgok itt. Mi van errefele? Addig nem akarok oda kimenni, meg gondolom ott van az egyetem. Ez valami érdekes készülék. Kell egy kulcs, nyilván. Nyilván addig ezzel nem tudom foglalkozni. That looks broken. Tudott a telefon. Akkor többet nem tudunk csinálni, itt van a látunk. Ezt a gátat nem tudjuk még. Hát gondolom ezzel kell majd kimakni a gátat valamikor. Nézzük meg, hogy erre mi van. Állomáson madarak, ilyen is még volt. Ja, igen, itt akkor meg visszajutunk a izénél. Nem tudom, az állomásfőnök tud még valamit mondani nekünk. Hát igen. I'm sorry to disturb you. What can I do for you, miss? Mit tehet értünk? All these birds in a station. It's amazing. This is no ordinary station, miss. Oh, no. These birds are part of the prestigious university. I can well believe you. And you know what's the hardest? The hardest thing is to keep interest. It wasn't... No, I see. You have... Oh, what? Why not? You You poor soul. Worst thing. nem tud Hey, segíteni. anything I can do, miss, you just let me know. I won't disturb you. Welcome to... Itt van valami már, nem csak mit tudom. Elvesztette a... Ez micsoda? Kérdőjel, vagy mi az? Egy horog, nem vesztette el? I'm sorry to disturb you. What can I do for you, miss? Na, milyen illedelmes. I won't disturb you any longer, Mr. Station Master. Welcome to Barrowstadt, miss. Barrowstadt, vagy mit mondok? Jó, hát nézzük meg akkor a helyet. Hogy láttam a távolból, ilyen mamut szobrok lesznek. Még egyedi hely. Hát let's go. Vasútállomáson madarakat tartani érdekes. No point. It's locked. Be van zárva, akkor hogy jutok ki? Mikor itt ezen keresztül? No point. It's locked. Minden be van zárva.
Van valami, nem akarok visszamenni. Tudom csinálni, hogy arra felállt, hogy arra fel kéne. Ide alatt nincs semmi ide alatt. Ezektől a madaraktól megijedt. A horoggal el lehet üldözni őket. Megkérdezzük hát, ha lehet valamit még itt csinálni vonatban. Nem lehet oda menni. Megkérdezzük Oszkárt, hogy tud-e valamit itt csinálni nekünk. Everything okay, Oscar? Yes, Kate Walker. I am awaiting your instructions. You should take a look around the station, Oscar. It's amazing. Greenhouses that are all lit up, exotic trees, and thousands of birds of all different colors. I am obliged to avoid exposing my wheelwork to corrosive bird excreta. I shall remain inside to monitor the locomotive. Of course. Well, too bad for you. Oscar, see you later, alligator. In a while, Kate Walker. No. Elköszönt tőled, de itt nem lehet semmit se csinálni, ugye? Ezekkel a csodákkal. No point weighing myself down. Kérdés, hogy jutunk ki, akkor hogyha be van csukott az a rész. Itt ezekhez a madarakhoz nem tudok feljutni, meg eljutni egyelőre. Valami eszköz kellene. Lehet, hogy valami madárkaja, vagy nem tudom. Csak akkor hogy jutunk ki innen? Itt vagyok az állomáson, azt nem bírok kijutni az egyetemre, mert be van csukva. Hát akkor hogy jönnek az emberek oda? Ez is aztán be van csukva. I can't go that way. Be van csukva jobbra, be van csukva balra, ahol van a tovább vezető út. Hát jó, amit itt jöttünk. Erre fel már mentem a múltkor is, csak nem tudom, kihagytam volna valamit, valami kulcs. Nem, erre izé van az állomás, ki nem akar nekünk segíteni, úgyhogy... Minden be van csukva, akkor hogy a fenébe tudunk tovább. Hát ezt külön veszi a jobb oldali ajtót, meg a bal oldali ajtót, és idióta voltam, és simán ki lehet itt menni. Valószínűleg. Az egyetlen egy ajtó, és nem engedítések ki. De hát miért nem engedik ki? Miért van becsukva? Hát állomás, érkezik egy ember. No point. It's locked. Ez is be van csukva, az is be van csukva, ez is be van csukva, akkor hol lehet halni? Ezt már legelején megnéztem, hogy No be van point. csukva. It's locked. Oké, locked, de akkor hogy megyünk oda az egyetemre megkérdezni a dolgokat?
Ez is be van csukva, minden be van csukva, mit kéne akkor csinálni. Ez is be van zárva, ez a kütyű is be van zárva, ez is be van zárva. No point. It's locked. Vagy meg kell indulni, az el van That looks törve. broken. Próbáljuk ezzel a húkkal. Nem. Kihalászni a húkkal az izért. Mindulunk jól. Hol kéne menni? Hívjuk fel a izért, nem tudom, valakit. Van itt egyáltalán térerő. Hello, Martin and Lomont. Can you put me through to Mr. Marson, please? It's Kate Walker. Na, Mr. fölhívjuk Marson's in a főnöket. meeting right now and doesn't want to be disturbed. I'll tell him you called. Oké. Ő legényét fölhívja. Egyáltalán fölveszi. Dan Foster isn't around to take your call right now, so please leave your message after the... Jó, jó. Kollega nevét se tudja fölhívni. Olivia, it's Kate. What? I'm not getting the call. Olivia, I can't hear you. Speak up. Nincs térerő. Can you please repeat what were you just saying? Aha. I'm not getting anything, nothing. I'm hanging up, Olivia. The line's too bad. I'll call you later, okay? Az anyját még megpróbálja fölhívni. Nem tudom, mit kéne csinálni amúgy. Minden be van zárva, és nincs kulcsunk hozzá. Oké, hát akkor telefonnak annyi. Be van zárva ez, be van zárva az, be van zárva amaz. Mit lehet itt csinálni? Miért nem lehet ezt itt kinyitni? Vízben nem akar beugrani nyilván. Igen, ez be van zárva, de miért nem lehet kinyitni? Hát ott van az egyetem, nem oda kéne menni, mert azt mondják, hogy vigyük el a vonatunkat, tehát beszélünk velük, aztán kész. No point. It's locked. Megyek körbe-körbe, nem tudom, hogy ott mit kéne csinálni. Nem baj, a másiknál is az volt, hogy egy darabig elakadtam, azt átgondoltam, aztán megtudtam. Senki nem sürget sehol se. Ha erre felmegyek ki, akkor itt mi történik? Lehet, hogy még erre nem voltunk. Ja, erre még nem voltunk. Aha. Ilyen szép egyébként. Ja, lehet, hogy erre fel kell kimenni. És akkor itt megcsodálom ezt a vonatot, ez nagyon szép. Felállunk az útból, hogy láthassuk az egész. Nagyon szép. Ja, csak megtaláltam az utat. Most máshol nem látom. Hát ez is egy zsákutca. Valamit csak lehet csinálni. Ott a háttérben a szobrok. Nem tudom, miért kell ekkora kerülő utat tenni, csak ki kéne nyitni neki az. De nagyon nyugis kis hely. That thing looks like the winding machine I used in the Valladolid station. I've got to find a way of getting the train up here.
Ez a ilyen felhúzó állomás. Ugye. Nagyon szép. Jó, hangulatos. Lehet váltani a perspektívát. Hát, hogy egyelőre még nem tudunk ide bejutni. Nem tudom, mit lehet ezzel csinálni. Most kéne megkérdezni az állomásokat, hogy ide juthatunk, vagy sem. Vagy semmi interakció nincs, ugye nem enged tovább. Akkor már megtudtuk, hogy mit kell megszerezni, akkor megpróbálom. Jaj, csak erre fel nem lehet. De csak akkor mehetünk, hogyha ilyen világít ez a kis karika, vagy gyűrű, vagy akármi. Kurva. Kicsit ez itt le van pusztulva, de maga az egyetem az aránylag jól tűnik. Hát remélem, hogy valakivel tudunk beszélni ennek kapcsán. Csak be lehet menni a vonatnak a fülkéjébe. Kate Walker! Oh. Kate Walker! Come over here, please! I have something to say to you! Oké, nem lehet a... Pedig tök jó lenne, meg lehetne nézni. Azt mondjuk, hogy kihagyott viccer a rajzolóktól, hogy nem lehet bemenni a mozdonynak a fülkéjébe. Megnézni a dolgokat. Na, mit szeretne nekünk mondani? Yes, Oscar, what is it? A message has arrived for you. Kaptunk egy üzenetet? No. A message? You have been summoned to see the rectors. They are the highest authority at the university. They want to talk to you. Talk to me? Yes, to the person responsible for the train. No. So, I'm in charge now, sure, okay. But why would these gentlemen want to see me at all? Miért akarják őt They do not látni? say why, just that it's very Nem mondták, important. hogy miért, csak hogy fontos, jó. Oké, köszönjük szépen, Oscar. Egyéb info. Everything okay, Oscar? Yes, Kate Walker. I am awaiting your instructions. There's a winding machine further on down there. But we're going to have to shift the train 50 yards. Impossible, Kate Walker. Train Engineer's Instruction Manual, Chapter 3, Article 2. Once the springs are slack, the train cannot move. The train cannot move by itself, Oscar. Only by itself. This train might be a wonder of technology, but the engine's limited autonomy is a liability. You got to admit that. I am afraid I refuse to entertain this consideration, Kate Walker. Oscar, see you later, alligator. In a while, Kate Walker.
Nem erre fel kéne menni. De nem erre a másik irányba. Gondolom, itt akkor sokkal nagyobb kerülőúton mennénk. Most már be fognak engedni a izébe, reméljük. Én igaz, itt akkor most már be kell, hogy engedjenek a egyetemre. Igen, ez most mennyitva van az ajtó. Na hajrá! Ilyen szép kis parkok, meg mindenek vannak itt. Még mielőtt oda mennénk, megnézzük, hogy erre fel mi van, meg arra fel. Nyilván itt van a fővízé, de főzzük fel. Itt van az üvegház, a másik oldalról nem lehetett menni, hogy most már lehet innen is. Nem tudom, itt van még valami más. Nincs. Annyit van ez az ajtó is, meg az ajtó is. Oké. Erre mi van? Nincs valami újság oda téve a padokra, vagy valami. Barockstat, vagy valami ilyesmi. Most már itt is kimehetünk erre fel, mi van? Ez itt vissza az állomásra. Csak megnézzük. Itt vannak valami hajósok. Bár még nem velük kéne beszélni a összebe. Minden, beszéljünk a nénivel először. Vagy mindegy. Hey there! On the boat! Guten Tag, schöne Mademoiselle! My husband said, hello, young lady. You want to talk to us? My name is Kate Walker, and I'm a lawyer. I'm in charge of this train. This situation is really very new to me. Lawyer, good job. Earn a lot of money. A lot? A lot? No, I wouldn't go that far. But I can't really complain, I guess. There's worse. Lawyer always ask a lot of money. Can we change the subject, please? I really don't want to go down this road. Okay. Are you from Bergstadt? Niet. So you're like me. Birds just passing through. I'm stuck here because of my train. Kleine Puskereisen mit uns, no? What did he say? Train kaput. No luck for you. Kaput. Csodálatos, tudnak segíteni. I have a little problem with my train. It's kind of broken. I've absolutely got to get it out of the station. Do you think you could tow it over to the wall with your barge? Lock closed. Barge blocked. But if the locks were open, would it be okay to tow my train then? Porke no? More money for that work. That is possible. My husband say we help you if you give money. Right. And how much do you want? Cinquante. He want $150. $150? I don't have that much. No money, no barge. Let me offer you 75. Nay, $125. Out of the question. $100 and not a dime more. Correct. You have barge for $100. Great. Now, don't move. I'll be back as quick as possible with the money. Okay, próbálunk pénzt szerezni, ezt gondolom meg. You must really get to see the countryside. Do you know New York at all? We not understand. I'm looking for a funny little man who was supposed to live in Syberia. Can you imagine that? Siberia. I expect you've already been there. Sie vragen komen to Syberia? Syberia? No, too cold. Barge no break ice. I hope my train isn't too big for your barge.
'Tis okay. Motorboat, erste Klasse. My husband say correct. Powerful motor. I mean, we're not exactly very far from the winding machine, are we? It's dumb, isn't it, all this effort to go a few yards? Put train in barge? Nah, not possible. Vonatot nem teszik fel a izére a várk. Have you gone down to take a look around the station yet? It's amazing. You know, it's full of exotic birds. Tu mój gír? Ja. Ja, mit plaisir. We no leave boat. Husband is land sick. Férje ez nem tengeri beteg, hanem földi beteg. It's not very polite of you to take advantage of my predicament. We could have done favors for each other, for free, out of solidarity. Használják a helyzetet. Favor, alles brick not full. Money, ja, brick full. Excuse me? My husband say need money for leave. $100 not lot for fancy lady like you. How would you know, a fancy lady like me, really? I'll leave you to it. I won't disturb you again. Do svidania. Do svidania. Gyönyörű. Mindegy, akkor próbálunk szerezni 100 dolcsit, akkor nem tudom, visszamenjek a izébe. Vonatba. Egyáltalán 100 dolcsi. Gondolom a táskájában van pénz. Megnézzük, hogy van-e nála a pénzem. Oszkár remélem nem csorta ki a pénzét. No point weighing myself down. Most nincs pénz a izében. Na. Minden oké. Csak megnéztem valamit. Jó. Egyelőre nem tudjuk nekik odaadni a pénzt, de majd akkor gondolom majd odaadja. Lehet, hogy van nála 100 dolcsi, csak több nincs. Ez is elég furcsa, hogy nem kap költőpénzt. Nem gondolnak arra, hogy kell neki ügyvédi dolgok. Na. Tényleg nézzük meg ezt a madarakkal mindig nem tudok mit csinálni. Nézzük meg a egyetemi rektorokat, mert idegesek lesznek szokta. De nem egyébként gyönyörűek. Két madar. Nyilván azt hiszem a harmadik része megőrizni, az már nem lesz ennyire aggatott meg izé, de ugye 2002-ben ez volt, hogy napránként lehet benne csak haladni. Már ilyen full 3D-s ezek. A harmadik részt egy kicsit leszólták, nem tudom, állítólag a negyedik az a World Before, ez nagyon jó lett. Na hát nézzük meg itt erre fel, nem lehet nézzük ezt is, aztán talán lehet, nem csak fel akarok fedezni mindent. Rockstar, vagy nem tudom, hogy hívják ezt a csodálatos akadémiát. Egyetemet, bocsánat, akadémia.
Majd szépen körbe van tartva itt a part, nem. Többi részede is van robbanva, de ez szépen meg van csinálva. De gyönyörű. Nem lehet megállni itt a mamut szobrok előtt, engem az érdekel. Ha valaki, de ez... Igen, sajnos nem lehet túl sok ideig nézni ezeket, de nagyon szépek ezek a mamut szobrok. Na jó. Van valami központi kis, nem tudom mi akar lenni, ez ilyen zenélő csoda, nem tudom, itt úgy tűnik, hogy valami időrobotok vannak, úgy láttam, mint ha nem, hogy lehet itt évek. This thing's jammed. Szorulva. Hát egyelőre ezzel még nem tudunk, hogy várjunk, csak tudunk ezzel valamit csinálni. Gyere vissza egy kicsit. Valami. Hát majd biztos megtaláljuk, hogy hova valók ezek. Nagyon szép egyébként. Itt van egy úri ember, ő nem tudom kicsoda, micsoda. Hello. Hey, baby, you party? You sure looking mighty fine. Love those big round eyes. Just who do you think you are? Hey, spunky. I like that in a lady. Okay, I'm hooked. Come on, Zol. I'll let you buy me that coffee. I don't remember ever asking. Hey, don't play hard to get. I know you like it big time. Listen, kid. Go back home and play with your toy cars and forget you ever saw me. Elég bunkón akarja fölszedni. Ennél több tiszteletet a kisasszonynak. Halló. Valami hülye egyetemista, de hát minden elég szépek ezek a szobrok itt is, ezek valamilyen kartfogú tigrisek, vagy nem tudom. Na jó. Ilyen, gyakorlatilag egyszerre múzeum, meg egyetem. Nagyon szép. Úgyféle régi csontvázak vannak, azok még annyira nem feltétlenül szépek, de tudományos szempontból. Na itt van egy mamut csontváz. Nem kicsi. Na merre vannak a rektorok? Nem tudom, körbenézünk. Én nem tudom, balra vagy a hajtón keresztül, vagy másik nem. Itt is vannak kapásból, ezzel pedig tökre nem tudtam, mit volna. Mit szeretnének a rektor urak? Good day to you, gentlemen. Tell me, young lady, to what do we owe this pleasure? Please do be brief. We do not have very much time on our hands. As rectors of this university, we have serious matters to attend to and our time is precious. I have heard you wish to meet the owner of the train that is currently in your station. May I know the reason for your summons? We are surprised that your train has not yet left, miss. The situation is most regrettable. The rules do clearly state that trains are meant to come and go and not remain stationary at a platform. Trains should first stop, then subsequently leave. That is the rule. We agree then, dear colleagues, that what we're dealing with is deviant behavior. This matter really is cause for concern. It's a clockwork train, you see? So it needs winding up again. Unfortunately, there is no equipment in the station to do this. A clockwork train? That's strange. How very quaint. You mean it's some sort of mechanical toy? You are causing a hindrance to us, miss. I am very hopeful that I will find what I need along the wall. The wall? Miss, that really is not a suitable place for you to go.
especially for a young lady. You see, miss, we freely admit that every day we praise the existence of that particular edifice. We owe the integrity of our dear university and the fine education it provides to the wall. It protects us from harm and invasion from the unknown. May God protect us from what is beyond those ramparts, miss. Please believe me. I don't have any choice. I must continue my journey. Such a decision is a correct one since it's in line with regulations. Thus, your train will indeed be able to leave. And consequently cease to obstruct our station. Okay. I haven't introduced myself. My name is Kate Walker. Walker. Haven't we already had a Miss Walker? Ethnology Masters, September 1953, if my memory serves me correctly. Perfectly well, my dear colleague. But if I may be so bold, it was a Mr. Walker and not a Miss. It was Bill Walker, sat the June 68 exams. The impudent fool turned up for the oral assessment in jeans, flouting strict internal regulations which explicitly state the required uniform for the occasion. Pure incitement. It was scandalous. Sadly, we have seen worse since. Young people lack all respect of traditional values. Tradition, young lady. One must always uphold tradition. You see, I didn't actually intend to stop here, but the springs of my train gave up, you see? No, not really. You mean to say you're not a student? You have arrived a little late in the term, miss. Enrollment for this year has already terminated. But as rectors of this university and therefore representatives of its highest authority, we could bend the rules a little, if you like. You don't understand. I'm a lawyer from New York, or rather Valladolid more precisely. My client wants to buy out an old mechanical toy factory, but its heir isn't actually dead and is living somewhere in Syberia. I've got to get to him to sign the sales contract. You see? Not really. This is a most peculiar tale. A kerfuffle of the highest order. We have an excellent law school, if you should ever change your mind. Can you possibly help me out here? Miss, your insistence is almost verging on indecency. We cannot constantly be at your disposal. We have many other requests to attend to. If you don't mind, could you not disturb us all the time? Thank you. All the time, Does the name Hans Vorarlberg mean anything to you by chance? One of the brightest, most idealistic intellects to have graced our university. Hans Vorarlberg. I remember speaking to him once. I was still a student at the time. He just stared at me, lost in thought for a while. He scarcely ever said a word. But how can one forget him? Idealistic? I'll grant you that. But bright? Oh, don't go too far. He was completely incapable of passing any exams. All he ever did was to sit in on lessons, and not many of them either. Paleontology, mainly. He had an unhealthy passion for mammoths, which matched the state of his intellect perfectly. That is to say, prehistoric. Prehistoric? How dare you? A little far-fetched, maybe. But he did have flashes of intellectual brilliance, comprehensible only to high-minded scholars who hold no score by appearances. My dear colleague, your hasty conclusions are somewhat cavalier. My assessment is wholly accurate. The boy was a little odd. You must concur if my father, who was rector of the university at the time, had not shown great indulgence towards him. Hans Vorarlberg would have never attended this establishment. What about the bandstand, then? Is that the work of a deranged mind? Even after all these years, you are still jealous of it. My dear colleagues, I beseech you, let's show some decorum. We have a visitor. What do you want with Hans Vorarlberg, miss? Are you a member of his family? No, not at all. I'm looking for him to clear up an inheritance matter. Is he still here? What? Here? At the university? No, not at all. He left a long time ago. Yes, a very long time ago. The very year I was nominated to this position, in fact. Almost
50 years ago already. 50 éve elhagyta The az poor soul egyetemet. moved on once he learned all he needed to know about mammoths. Igen, mindent megtanultam a This mutatokról, amit establishment tudott. was never quite the same after his departure, it must be said. Igen, You sose mean to volt say it ugyanolyan was a never helyen, as utána, bad? hogy elhagyta. All that oddball brought to this university was his misplaced Igen, ő nem fantasies. szereti, hogy a fantáziája. Gentlemen, let's Miket try to hozott? retain the calm and level-headedness that befits our position. Oké. Vonatról tudnak valamit Excuse mondani? me. Miss, we find ourselves terribly put out by the presence of your train in our station and Igen, by its nagyon nem szeretik, recurrent hogy nem megy odébb a immobility. vonat, de hát semmi más Indeed, vonat the nem jár situation is most. very regrettable. Your huge locomotive is very cumbersome. Igen, A nagyon train should first lokomotív. stop, Hát az rendben, then hogy subsequently leave. That is the rule. Oké, mi van a madarakkal? That idea of the station aviary is really very original. It's the pride of our university. One of the specialties egyetemek taught here is büszkesége, hogy zoology, ezek you a- see, and more particularly, Igen, meg a madarak. ornithology. Igen. Proper study and instruction should not be limited to books. Igen, nem csak Observation könyvekre of kellene living matter is korlátozódni a tudásnak, indissociable hanem from theoretical questions. élőlényeket is It tanulni. contains some very rare specimens that have been brought back from far away exotic Régi- countries, vagy especially for our messzi helyről, university, by the world's hoztak most egzotikus intrepid explorers. országokból. Do you remember Alexander Valenbois and his peculiar bird? Ki ez az Alexander? Absolutely. His Valamilyen gift diák produced some very embarrassing long-term consequences. A poison chalice indeed. It must be said the situation Igen, could have ilyen been much mérgezett worse, kupa, however. vagy nem tudom micsoda. Oh, igen. yes, it could have been terribly problematic. Tartják azt a madarat, amit hozott. Igen, és mi a helyzet a pénzzel? Some sailors have agreed to tow the train, but I don't have enough Igen, money to pay them. I was wondering if you could ígérték help me neki a out. tengerészek, hogy For a elhúzzák a while. vonatát, de nincs elég pénz. $100 I could work for the money. dolgozna a pénzért. Please wait, miss. We have certain confibulations to attend to. That is right. We must confibulate between Meg kell ourselves. vitatniuk maguk A között. collegiate decision must be taken. Kollegális I hope that we are not tanácskozás, igen, igen. indisposing you in any way. Most Why not? If it helps us get rid of that train. My word, segítenek that is neki, a hogyha fine a idea. vonattól meg What do you tudnak have in mind, szabadulni. gentlemen? When you arrived here, you must have noticed a splendid bandstand which honors the main university courtyard. Igen, ott A van valami unique piece of mechanical craftsmanship which ott no is ilyen longer works, mechanika, alas. csoda van, mechanikus. Why, yes, we have very moving memories of its melodies. We're prepared to offer you a financial reward if you can Felajánlanak set it egy working pénzügyi again. jutalmat, hogyha meg With tudjuk pleasure. javítani. What do I have to do? Unfortunately, my dear, time and rust Igen, have idő taken meg their rost toll on azt this university, tönkretette azt a and család. our automatons no longer have a spring in their step. You are going to have to be resourceful. To tell you the truth, there are a number of complex Találékonynak kell mechanisms lennünk. here in Barakstadt, and it would appear that we have unfortunately lost their operating instructions. Igen, elvesztették Your még train, a however, is an kézikönyveket extremely is, meg ingenious mindent, invention, so you should be no stranger to complex mechanisms, should you? We are therefore counting on your ingenuity, miss. I hope that I can show myself worthy of your faith in me, Próbálja gentlemen. magát méltónak. Well, my dear colleagues, Szóval meg kell one javítani more ott azt a university zenélő matter kutat, vagy nem tudom nicely micsoda, tied up. ott láttam az elején. Jó, és akkor fizetnek neki. Jó. Here we are, busy chatting, and look at the clock. It's tea time. Already? Te idő. My word, doesn't time fly by? Thank you for a charming visit, miss. Na, And legalább thank you, rendesek, gentlemen. köszöni. Oké. Akkor meg kell javítani ezt a csodát, azt nem tudom, hogy fogok megjavítani. De kapásból idejöttem, pedig nem tudtam, hogy ide kell jönni, frankból nem tudtam. Meg azért mondom, ez ugyanaz, mint amikor ilyen Diablo játékból, pedig ott ilyen randomban van, hogy hova kell menni, ezt fogalmam nincs itt. Ide menjünk, oda menjünk, hogy mindegy. Megnézem, hogyha ide megyek, akkor itt jobbra itt megy valahol. Gondolom nem, de megnézzük. Nem komolyak ezek az állatcsok, de nem az ugyanaz. Aha. Megnézzük erre az ajtón keresztül, mi van. Semmi. Natural non-flex, nekem is. Aha, ilyen könyvtár.
Szépnek tűnik. Csak egy valakivel lehet beszélni, a többiekkel nem. Nem nagyon nyisgő ez az egyetem egyébként. De gondolom a korabeli technikai ízék miatt nem akartak annyi karaktermodellt. Beszéljünk ezzel a diák, vagy tanár. Can I disturb you a second? No. You could be a little bit nicer about it. Keep quiet. In case you haven't noticed, we're somewhere that requires silence and tranquility. Ja, beszélhetünk velük. Egyelőre nincs más dolgunk ebbe a könyvtárba, bár lehet, hogy lesz valami polc, vagy valami, megnézzük itt a polcokat, lehet, hogy valami könyv van, amit meg kell tanulnunk. Nagyon szép egyébként rendezett ott. Aha, ezzel visszajöttünk ide, akkor a másik oldal. Fel lehet itt menni ezen a... Megnézzük, hogy itt van. Hát, hogy valami kézikönyvet, vagy valamit találunk, vagy a Oscar segít, mint ilyen mechanikus ezért. Ez nem tudom mi volt. Illustrated Dictionary of Plants and Mushrooms, növények meg gombáknak az illusztrált dolga. Szinte ez viszont olyan műszével van, hogy alig lehet elolvasni, de biztos. Yangala kóla. Kóla gomba. Csodás. Egyéb dolgot le tudunk venni. Nem tudom, hogy ez mire kell nekünk, de vagy csak valamire kell. Mushroom Guide. De úgy látom, hogy több tudsz nincs itt. Legalábbis én nem találtam egyelőre, de ide lesz. Ezek az olvasóványunk, csak ott még van valami. Nem tudom micsoda. Mindent bezsákol. Már az a Memories of an Expedition, egy expedíció emlékei. És valamilyen különleges madár, valami kakadú lesz, vagy nem tudom micsoda. Rövidetlen fut, hogy mit eszik, meg mi a élőhelye. Amazoniai kakadú lehet, vagy ez kapuk, tudja. Aha. Igen, az, hogy a tojást azt oda teszi a többi madárnak a forrasztani nyomgrépje. Lehet, hogy ilyen szőlőt kell, de azt nagyon szereti. Aha, jó, oké. Na és mi ez a notebook? Szóval igen, ez lehet, hogy meg lehet kérdezni róla a bírákat, vagy miket bírákat, rektorokat, de egyelőre nem akarjuk. Jó, akkor ez itt a könyvtár. Az akkor meg is vagyunk, innen nem tudunk máshonnan kimenni, csak innen jöttünk. És oda föl tudunk menni, olyan. Ide jobbra. Föl nem tudunk menni, meg ott is le van zárva, akkor itt jobbra. Na, itt legalább van egy rendesebb professzor, vagy valaki. Na, beszéljünk vele. Excuse me. Sir, please, just a moment. Yes, what is it? I'm not deaf, you know. I am sorry to disturb you in your work, sir, but... This young Mammothus primigenius is barely 40,000 years old. Fantastic, wouldn't you say, miss? Yes. Probably. What do you mean, probably? I don't know. You don't know? Oh, you don't know, I see. What can I do for you, my dear child? Mit tehet érte?
To tell you the truth, I don't know very much about mammoths, and I'm not here as a student. In fact, I'm a lawyer. It's all right. Nobody's perfect. All the same, the study of the Pleistocene period is fascinating. I'm sure it is, but I'm sorry to say my current mission is totally monopolizing my time. Another time, maybe. That's what they all say. But anyway, let me present myself. I'm Cornelius Pons, Emeritus Professor and Lecturer at the University of Barrockstadt. I'm proud to say that I'm head of the Department of Paleozoology at our university. Kate Walker. Pleased to meet you. It wasn't really my intention to stop off here, but I'll confess, this university is really very impressive. Indeed. There's such a tradition of learning here. And so much knowledge, a real depth of culture, intelligence, and grey matter. I myself did my studies here and never left. Actually, I'm here because I've been summoned by the rectors of the university. Oh, I see. You must have made a mistake on your enrollment form. Oh, no. I haven't come here to study. I have an important matter of inheritance to attend to. I have to find the heir. And you hope you will find him here? I'm not altogether sure. But you see, my train broke down coming into Barrockstadt station. In that case, my dear, you must come to one of my lectures. Here's a question for you. Do you know what the Proboscidean order is? The Probowhatian? You see. There are gaps in your knowledge that need refreshing. I feel I've lost my way a little here. I could really do with your help. Oh, my dear child, you've chosen your moment. I absolutely must finish off my lecture for this afternoon. It's a lecture about mammoths? Yes and no. More specifically, it is about their migration. Do excuse me, I need to concentrate. To tell you the truth, I'm looking for Mr. Hans Vorarlberg. He's the sole heir of a very unusual factory. My company is in charge of negotiations for the takeover of this factory. At last word, he was living in Syberia. So, as soon as my train is ready, I'll be continuing my journey eastwards. Siberia. Siberia. But what was it you said again? Said what? You mentioned a name. The person you are looking for. Vorarlberg. Hans Vorarlberg. Do you know him? Hans Vorarlberg. How could I forget him? Such an extraordinary fellow. So inventive. We shared a passion for mammoths, you know, and we bonded over this passion. Without it, I confess, we would have had little to do with an odd, ageless retard like Hans. At the time, we were both students. Well, sort of. Put it this way. Hans had special permission to attend paleontology lectures. You see, he didn't really have the necessary qualifications. In exchange, Hans did a few odd jobs around the university. Your Hans Vorarlberg sounds uncannily like the one I'm looking for. I'm not sure, my dear. Hans was above all questions of money and business. Just to imagine him running a factory, perish the thought. Can you tell me a little bit more about him? He was always a mystery to me. He never said very much, never quite seemed to grasp what you said to him. He expressed himself instead through his incredible mechanical contraptions. His inventions, I admit, have been much appreciated by the university. A few times we really did talk. Az egyetemnek akkor gondolom azért engedték, hogy tanuljon a mamutokról, cserébe megcsinálta nekik a robotot. Some sort of doll that obsessed him. A doll, you say? Yes, he kept talking about it. One day he described it to me. A sort of children's toy. A miniature mammoth mounted by a mount. It appears he found it in a cave not far from his home. The event all sounds very dramatic. His account was slightly confused, but it awoke a great interest in me. What do you mean? To my knowledge, there was only one tribe who made figurines featuring a mount, and that tribe is the Yukols.
They live in the farthest reaches of Syberia, and for them, the dolls constituted a sacred object, illustrating one of the central legends. How such a doll made the journey from the frozen Siberian north to a cave in the French Alps is a mystery to me. Even today, it is beyond my comprehension. Have you considered that Hans Vorarlberg was maybe making it up? You said yourself he didn't seem to have all his mental facilities intact. No, that's impossible. Hans couldn't invent the story like that. The doll is a sacred part of the Syberia legend. He described it to me in exact detail. Syberia itself is a chimera that paleontologists of the world are very fond of pursuing. Arriving in Bergstadt is an amazing experience. I've never seen such a station. You came by train? Yes, in a kind of clockwork train with a spring mechanism that winds down regularly. You mean you drive a train? Young ladies of today never cease to amaze me. Oh, no. I'm not the engineer. The train's engineer is actually an automaton. I am sorry. All this probably sounds very strange. A clockwork train? Driven by an automaton? I once knew a man long ago who could have invented such a train. It was he who designed the bandstand in the main square. To think that he was even capable of creating such a gadget. He was astounding, a true genius. But oddly, at the same time, he was also almost a child. It was as if his mental and physical evolution had definitively halted at the age of 10. Can you believe that? Yes. I think I can believe that. At least I'm beginning to. My train stopped in a peculiar aviary. It's very odd. A lot of bird species seem to seek harbor there. Mythology is far from being my favorite subject, but I must concede that the station is the pride of the university. It was initially intended for teaching purposes, but then birds started arriving from all around the world. It seems that there are still rare species breeding there and flourishing. Are there? Can you give me an example? I have been told about a kind of bird with peculiar habits. Let's see now, the Amazon cuckoo, that's right. But, oh, I'm so foolish, I can't remember what was so special about it. Just that its behavior is very peculiar. The Amazon? Where's the Amazon? What is the Amazon? I'm sorry, my dear, but one cannot learn everything in a lifetime. Specialization is the key to real knowledge. Why don't you pay a visit to our library? Thank you very much. If I were to say Forest Sauvignon to you, what would you say? Let's see. Sauvignon. Sauvignon? I would say it's some kind of tropical shrub, don't you think? We are talking about the same plant, then. It is a very rare shrub with small, juicy fruits. I found a book about the Amazon, and it says that there are even Sauvignon plants growing right here in Bergstadt. You wouldn't know where, would you? Amazon Sauvignon plants here? No. No, I don't think there are any. Highly implausible. But you should ask the station master. He is keeper of the greenhouse at our university, so he could tell you more than me. Thanks very much. Professor, how do I say this? You see, I didn't think I'd need a lot of money when I set out. And it turns out I need money after all. It's a delicate matter, I know, but I was wondering if you could help me out. My dear, it would be a pleasure. But you see, I barely have enough myself to cover my meager expenditure on what I'm paid by the university. Sorry, I didn't mean to offend or... However, if we look at the example of Hans, it is true that our university always rewards people who perform some service for it. This is our dear rector's jurisdiction, however. I'll leave you in peace. I hope I haven't disturbed you too much. Sorry? No, not at all. Egyáltalán nem zavarta őt. Csodás. Kicsit fura professzor, de jó fej. Várjunk csak meg, lehet nézni a motot itt, ezt a
kis mamutot. Nem, ez itt mögöttem egy. No point, it's locked. Nem, az ott csak mögötte az ajtó. Itt is van valaki, vagy ott is van valami. Nem? Ja nem, csak ő neki azt hittem, hogy itt van valami. Szóval... No point, it's locked. Na, köszönjük, prof. Kikérdezzük az állomásmestert. Újra. Aztán megpróbáljuk elvontatni ezt a csodát. Nagyon szép egyébként. Most kíváncsi vagyok, mit duma neki. Lesz valami más csajozós duma. Ja, most hívják. Tudom. Hello? So, you got him then, this air? Ah, it's you, Mr. Marston. Good day, and how are you, sir? I'll feel a whole lot better when this whole business is over and the sales contract is signed. Where the hell are you? I'm in Bergstadt. What? What in God's name are you doing there? It's a magnificent university town. It would appear Hans Vorarlberg once passed by here several years ago. So if he isn't there anymore, then there's no point hanging around. I hear what you're saying, sir, but I have good reason to believe that Hans Vorarlberg is still alive. For the time being, I'm trying to gather extra information from people who have known him. What's your next destination? I'm not exactly sure yet. Doesn't sound like you know too much, Kate. I just need a bit of time, Mr. Morrison. Kis ideje van, de nem tudom miért time is what you ain't got. Keep me posted. Ez a vicc az egész, hogy a főnök csak sürgeti, aztán nem csinál semmit. Szerintem ez is tipikusan az a történés üzletember. Hey baby, you party? You sure looking mighty fine. Love those big round eyes. Just too easy. Hey, Spunk. Hey, listen, kid. Ugyanazt a dumát nyomja el kétszer is. Jó, hát nyilván azért nem írtak neki több szöveget. Ja, hát kérdezzük ki az állomásmestert. Jobbat nem tudunk. Nem tudom, hogy erről megyek, arról közelebb van. Talán. Azt hiszem, itt talán közelebb van, mert erre a hajósok vannak. Akkor beszéljünk az állomásmesterrel, tud segíteni nekünk. Megjavítjuk azt a csodát, akkor ugye tovább tudunk menni. Nagyon komoly ez az egyetem egyébként. Kicsit nyilván bolondos ez a játék, de... tehették volna valahol közelebbi helyre is. I'm sorry to disturb you. What can I do for you, miss? Tehát értünk. Nem tudom először a help, hogy most megnézzük a mission. I've just been to see the rectors, and they told me to get the train out of the station as quick as I can. I thought they'd say that. Rules are rules, and you gotta stick by them. Not a good idea to get into trouble with the university administration. Absolutely. I've got enough worries as it is. What should I do then? Well, I suggest you move your train. But it's like I say, the springs are unwound. Everyone seems to think it's my fault. The locomotive's engine might not work, it's true, but maybe there's some other way of moving the train. It's a possibility, I suppose. What were you thinking of exactly? Nothing, it was just an idea. Anyway, miss, you shouldn't hang around here. I have a job to do. Yes, sirree. I feel like I've lost my way a little here. I could really do with your help. Hey, anything I can do, miss, you just let me know. Jó, akkor megpróbáljuk itt
Where might I find some forest Sauvignon plants, please? No place around here, that's for sure. I don't know what you're talking about. That stuff's from the Amazon. You know, for someone who knows nothing about the plant, you seem pretty well informed about which mysterious faraway country it comes from. Amazon, Peru, Papua New Guinea, it's all the same to me. Gotta go. Gotta work. Wait, don't go. You know what? I don't think he was being totally straight with me. Követnünk kéne. Hova ment? Vajon hova ment? Igen, nem volt teljesen egyenes. Szerintem lehet, hogy pont oda megy megnézni. Próbálom itt, mert itt volt valami bezárt ajtó itt valami. Hát, hogy pont ide megy, és titokban ő kelteti ezeket a amazóniai csodákat. Mert ez most ki van nyitva, és ott van mögötte a kelt. I can't go that way. Egyébként nem mehet még arra, csak akkor már nem áll. Tehát mondjuk elvileg nem hagyja el a meg kell találnunk, nem tudom hol van. Egy tipp volt, hogy ide jön, de akkor ezek szerint nem. Nekem még mindig nem tudok semmit csinálni. Nézzük, hogy merre fel van, lehet, hogy nem arra van. Nem, és az állomást azt mondja, hogy nem hagyja el, úgyhogy megnézzük ezt a részét is, akkor azok szerint. Azért megnézem, hát ha valami titkos helyre van, azért valami. Itt is van egy kis madár odafön, meg minden. Végig kéne megvontatni a vonatot, ha majd lesz pénzünk, meg megcsináltuk azt a de akkor elvileg itt nincs. Minden, hogy ennyire messzire kijött volna. Valahol az állomáson csak meg lehet találni valamilyen részen, csak nem akarja nekünk bevallani az állomásmester, hogy hol van az a... Én ugye pontosan tudta, hogy honnan származik, meg micsoda. Szerintem azzal leteti ezeket a izéket, és azért elszaporodtak azok a kukkok. Gondolom én. El lehet tévedek. Remélem, addig nem rosdásodik be ez a vonat túlzottan. Hát még ahhoz mondjuk azért hetek, hónapok, évek kellenének. Párás izében. Na merre lehet még ez jó modell, ugye erre nem volt ott, csak erre lehet. Itt is van. Excuse me, Station Master, but I need you again. Can't you see I am very, very busy? Nagyon elfoglalt. No. Nem csinál semmit. I am very busy indeed. But, okay, I think I can give you a minute of my percet az idejéből. No. The sailors on the barge reckon they could help me tow my train out of here, but they're asking for money. You couldn't possibly help me out with a few dollars, could you? I would be very grateful. Miss, really? I'm surprised at you. Asking for money from a total stranger. Right. I need cash. I need it to get my train out of your station, because my train is getting in your way, disturbing your birds, and upsetting your bosses. Look, lady, I'm only a station master. I got my problems, and you got yours. Okay, I'm looking for a kind of little juicy berry. You don't know where I could find some?
Look, the station doesn't have any Sauvignon berries, not even Forest Sauvignon. Funny you should mention it. That's exactly what I was looking for. Forest Sauvignon. Igen, úgyhogy pontosan tudja, hogy miről jár szó. Sauvignon, raspberries, red currants, they're all the same to me. And we don't grow none of them here. But you see, I have just read a very interesting book, which says that the rare Sauvignon berry is actually cultivated here, in the famous Baruchstadt University Aviary itself. In a book, then. Don't believe everything you read. I don't know why, but I don't think you're telling me the truth. What do you mean? I don't know. How should I know where to find your stupid grape? Go ask your professor, what's his name, Pons, the paleontologist. But you're the master of this station, so you should know better than anyone. Nobody tells me anything. I don't know. Go see the old guy with the fossils. I won't disturb you any longer, Mr. Station Master. Welcome to Baruchstadt, miss. Nem akarja elmondani a titkát. Meg hol találjuk ki. Valami szőlőnövényt kéne találni, de hát a növények között nem nagyon volt. De lehet, hogy azért állt be ide, mert itt van, nem tudom, nem hiszem. Ez lenne aztán... Felfuttatott szőlőnövény, de ez nem is ennél a szőlőszőlő, hogy itt van valahol. Jó poén lenne. Megakadtunk nálam, amit nincs semmi. In case of problems, contact the following number. 2766. Ilyenkor le lehet írni a pelóba, nem látni. 2766-ot, reméljük 2766-6742. Akkor 642 vagy valami ilyesmi van. Darn it! Még egyszer, valamit elnéztem. Mégis hatos, hogy volt ez? Rövidte volna memóriámat borzasztott. 27, 66, 67, 42. Welcome to the East Block Control Center. To start, press the number sign. Milyen number sign? Fogalmam nincs, hogy milyen number. Milyen szám? Nem tudom, 1-es, 2-es, 3-as. Nincs itt kiírva, azt nem is néztük. Your combination number is not valid. Csodálatos. Honnan Your tudjam? combination number is not valid. Honnan tudjam, hogy mi 3-as, 4-es, fogalmam nincs. Your combination number is not Egyesével valid. kell megnyomogatnunk, hogy jó legyen. Your combination number is not valid. Your combination number is not valid. Ezt honnan találjam ki? Your combination number is Nem not ez lerakni valid. legalább a telefon. Clear, aztán kész. Nincs még valami egyéb. Csak honnan tudjuk meg a kombinációs számot? Itt ide van leírva valahol. Mindegy, majd valahonnan biztos meg tudjuk a számot. Kérdezzük meg a izét vállalmás főnöktől. A telefonszám az már megvan, de az nincs.
Excuse me, Station Master, but I need you again. Can't you see I am very, very busy? Nagyon-nagyon elfoglalt, nem látjuk. Well, I am. Very busy indeed. But, okay, I think I can give you a minute of my time. I've just been to see the rectors, and they told me to get the train out of the station as quick as I can. I thought they'd say that. Absolutely. Well, But it's like I say, nothing. I'm looking for a kind of funny... Ugyanazt mondja. But you're the man. Hát akkor nem akar nekünk segíteni. I feel like... Hey, anything I can do, man. I won't disturb you Ez meg azokat a tengerészeket is hátralátták. Mindenképpen a professzorhoz küldene vissza, csak nem. Hát ha tudnak valamit róla, bár mondjuk kétlem. Alig tudnak azok angolul is, nem hogy ilyen Sauvignon plantet megtalálnám, de próbáljuk. Megnézem, aztán szerintem egyelőre elég volt ennyi, ezt majd folytatjuk, de itt legalább felfedeztünk egy csomó mindent. Valószínűleg nem fogják tudni, hogy lehet, hogy fel se ajánlja az opciót, de megpróbálni meg lehet. Hey there! On the boat! Guten Tag, schöne mademoiselle! My husband say, hello, young lady, you want to talk to us? Gyönyörű akcentusok voltak. Megkérdezzük erről a... Have you ever seen Amazon Forest Sauvignon? Niet, never go Amazon. Do you know if I can find some here? Niet, you must to Amazon go. Yeah, oda kéne yeah, of course. Persze, oda fogunk menni. Egzotikus Amazóniába, csak úgy lazán. It's not very polite of you to take... Igen, ezt nem mondta. Nagyon elitnek tartják a csajt, közben nincs nála semennyi pénz, de még akkor is furcsa. Jó, nyilván a játék miatt nincs nála pénz, de a valóságban egy bármilyen ügyvéd pénz nélkül indul el egy ügyvéd, bármikor lehet másik ügyvédnek is költsége, meg a nem tudom micsoda. De ez még 2002-es játék, itt még azért lehetett. Nem tudom, megkérdezzük még az Oscart, és aztán szerintem lehet, hogy már ennyi, de tök jó, majd felfedezzük. Közelebb. Én jól el vagyok ezzel a játékkal, és már végre kinyílt a dolog. Kérdezzük ezt az Oscart, hát ha tud segíteni nekünk. Bár erősen kétlem már. Van egy zoológus, de hát ha ezzel kapcsolatban tud valamit a javítással kapcsolatban segíteni, hogy ott azt a zenélő kutat, vagy mi a fenét kéne megjavítanunk. Hát lehet, hogy azzal kapcsolatban tud valami infót. Na, kedves Oscar. Everything okay, Oscar? Yes, Kate Walker. I am awaiting your instructions. Megkérdezzük erről. The university authorities want us to move the train out of their station. According to internal regulations, trains are designed for coming and going, not staying at platforms. They have a point, Kate Walker. However, our train is unique, and its clockwork mechanism has requirements that are beyond the station's rudimentary equipment. Hey, that's not their problem, Oscar. The problem is also beyond my mandate, Kate Walker. Whatever. You don't know where I might find any Amazon Forest Sauvignon, do you? No, Kate Walker. Gondoltam, de azért megkérdezzük, hát ha tud még valamit segíteni nekünk. There's no way you could help me find a way to wind the train back up again? Rust awaits my every movement if I leave this train, Kate Walker. And what would you do with a rusty engine driver? Not a lot, I suppose. Oscar, the sailors have agreed to tow the train.
but they want to get paid for it. I suppose you have some petty cash on board to cover traveling costs? No, there is nothing like that. You will note, however, Kate Walker, that every effort has been made to ensure maximum passenger comfort. Okie dokie. I'll have to sort this one out by myself then. Jó, hát akkor ő sem. Oscar, semmi. see you later, alligator. Megkérdezem In a while, Kate Walker. Megkérdezzük itt jobbra vagy balra, ezek balra kéne. Mindegy, jó ez is. Mindegy is jó. Megkérdezem még egyszer a professzort, hát ha tud valamit segíteni. Hogy várjunk csak. A professzor említett egy ezt a mamut figurát. Hogyha ezt elvisszük neki. Hát akkor segít. Már úgyis oda megyek. Ugye, hogy pont azt keres, tehát igen, arról beszél, csak hát jó, hogy elhoztuk azt a mamut figurát, tehát gondoltam, hogy azért kell. Aha. Odaadjuk a profnak, akkor lehet, hogy ez segít a ügy érdekében. Meg nem, akkor meg szerintem ennyi elég is volt mára. De nagyon szép ez a játék tényleg. Barockstadt University-nek a csodálatos. Ezt kell megjavítani. És ennek a csodálatos kis helynek a... Egyáltalán mondjuk tényleg ez is egy kicsit már ilyen ódon, de... Tetszik, hogy ez így van. Fénykorában biztos gyönyörű lehetett. Valóságban gondolom nincs. Hát, hogy van ilyen város, de nem hiszem, hogy van egy ilyen szép egyetem. Bár lehet, hogy Syberia az ezért ezek jobb oldalt volt a professzor. Na, prof. Prezentáljuk neked ezt a mamut figurát. Do excuse me, Professor. Professor, sorry to disturb you again. Professor, I have brought you something that should be of interest to you. Look. Nézze meg ott a kis relikvia. What have you got there, then? Let's see. An effigy of a mammoth. But this is Hans' doll, is it not? Yes, of course it is. How on earth did you... Oh my God. It's in my hands. It exists. It really exists. Please do excuse me. I'm deeply moved. You see, your Hans and my Vorarlberg heir are one and the same. This is incredible. After all these years, how can I ever thank you, my dear? Oh, I must waste no time. I'm off to my laboratory. I must study this carefully. May I borrow your treasure a moment? Well, actually, Don't worry, miss. I will take the greatest care of it. But I need to study it. You see, it has such importance to me that this very afternoon I shall deliver an impromptu lecture to my students about this very object. If you are interested in Hans Vorarlberg, then it is essential that you attend. Do you think so? No. Obviously. Give me your telephone number and I will call you the moment my lecture begins. I will return you your doll at the end. You have my word. És merre van a laboratóriuma? Megnézzük mi is. De jó. Nyílt a laboratórium.
De jó. Mindegy, de szerintem folytassuk innen, itt lesz érdekes. Kémia labor, biokémia labor. Minden igaz. Megnézzük. Fel lehet írni ezt az eredetit. Ja, most is már elég késő van, úgyhogy szerintem ennyi elég is volt mára. Teljesen tökéletes. Úgyhogy haladtunk előre szépen. Annyit emlegette azt a mamut figurát, ez a jó ember, úgyhogy ez lett a megoldás, de hát majd ezt legközelebb folytatjuk, úgyhogy nagyon szépen köszönöm mindenkinek a figyelmet, és találkozunk majd akkor legközelebb ezzel. Lehet, hogy csak jövő héten, de meglátjuk. Ugye, lesz mindenképpen még az egész végigjátszás, első rész, második rész, harmadik rész. Ez a World Before, vagy micsoda. Mindegyik része lesz majd szép lassan. Ennek köszöntöm a figyelmet mindenkinek. Akkor kellemes pihenést kívánok, aztán találkozunk.